Sziasztok! Mai kártya a romantikus Lenormand, úgyhogy kíváncsian várom, hogy milyen üzenetet rejtegetnek a napok. Napok, alapok. Levél, hajó, lilium. Hát ez egy csodás üzenet. Azt mutatja, hogy egy információ, egy hír elindult feléd, ami számodra a kiteljesedést, a megelégedést, a harmóniát hozza. Lehet, hogy ennek a hírnek a birtokában végre valamit megértesz, tisztán látsz, végre rendeződnek benned a dolgok, vagy rendeződnek abban a helyzetben a dolgok, amire most éppen gondolsz. Te is írhatsz valakinek, vagy felhívhatsz valakit, vagy tehát valamilyen szinten kapcsolatba léphetsz valakivel, hogy tisztázz egy helyzetet, hogy megoldj egy problémát, vagy egyszerűen arról, hogy biztosítsd azt az illetőt, hogy benned ez a harmónia, ez a békesség és ez a nyugalom van. Hát kívánom, hogy legyen így, és találjátok meg ezt a belső békét és harmóniát magatokban. Sziasztok!